tanácsokat tudna azoknak a diákoknak adni, akik még nem tudják eldönteni, hogy mik legyenek? Mi alapján döntsenek? Hány évesekről beszélünk, így 8-osokról? Igen, 7.-8. Aha. Sokan keresnek meg ilyen kérdésre, és neked mindig nagyon nehéz válaszolni, mert egy 7-es, 8-os azért még nagyon fiatal, és ugye vannak különböző szakiskolák, ahol lehet tanulni egy-egy szakmát, de hogy nem biztos, hogy az ember így 12-13 évesen el tudja dönteni, mit szeretne csinálni. Úgyhogy alapvetően azt szoktam mondani a gyerekeknek, hogy azon gondolkozzanak el, hogy mi az, amit szeretnek csinálni. Tehát lehet ez egy hobbi, vagy hogy milyen tantárgyat kedvelnek, mi az, ami jól megy nekik, mi az, ami esetleg kevésbé megy jól, hogy ezen az irányon induljanak el, és hogy ez alapján választanak inkább egy területet, mint konkrétan egy szakmát feltétlenül. Mennyire tartja fontosnak az idegen nyelv tanulását? Nagyon fontosnak tartom az idegen nyelv tanulását, mert hogy most már azért egyre több munkahely megköveteli, hogy valamilyen nyelvtudást legyen, meg hogy ugye az Európai Unióban áramlik a munkaerő, ezért akár ugye lehetőség van arra is, hogy külföldön dolgozzon az ember, ami nagyon jó tapasztalat, meg az önéletrajzban is nagyon jól néz ki, tehát mindenképpen az egy szabadságot ad. Mit javasol, hogyan mérjem fel a tehetségemet egy adott szakmában? Hát én azt javasolnám, hogy azon gondolkozz el, hogy egy adott szakmában milyen képességekre, milyen tulajdonságokra van szükség, vagy hogy egy adott szakmában dolgozó embernek hogy néz ki mondjuk egy napja, tehát hogy milyen dolgokkal kell foglalkoznia. Esetleg, ha megosztod velem, hogy te mit szeretnél dolgozni. Például, hogy most fogorvos szeretnék lenni, és tehát ugye például a fúrók használata, mondjuk egy fogtömés, tehát ugye kell létesíteni valamilyen kapcsolatot a pácienssel, és akkor... Tehát van ennek egy ilyen manuális, mechanikai része, hogy ott mondjuk egy fogsortot nem tudom kiönteni, meg nem tudom, mit kell csinálni, meg ugye meg kell beszélni időpontot, vagy kicsit beszélgetni kell ugye a klienssel, mielőtt ott leül a székbe, vagy ugye neki ott van egy fájdalma, akkor valahogy azt kezelni kell, hogy ott nagyon ki van szolgáltatva, vagy biztos adózni is kell, meg olyan dolgok vannak, ami egy ilyen gazdasági része ennek a munkának, tehát hogy így ezt kell végig gondolni, hogy mi az, amit az ember szeret ebből. És mi szeretett volna lenni diákkorában? Ennyi idősen, mint te, szerintem fogalmam sem volt, én is gondolkoztam ezen. Szerintem egyébként én olyan 16 éves koromban kezdtem azon gondolkozni, hogy mi szeretnék lenni. Persze volt egy ilyen gyerekkori mondás, hogy mi akarok lenni, hogy mennyasszony, meg misszionárius, meg nem tudom micsoda. Aztán egyébként ebben a szakmában, amiben most vagyok, ezt 17 évesen döntöttem el, akkor kezdtem el így olvasgatni ez irányba, és akkor rájöttem, hogy nekem ez ami a legszimpatikusabb, de egyébként szerintem nagyon nehéz tudni ennyi idősen, én nem irigylem ezeket a gyerekeket, és nagyon csodálom, hogyha valaki mondjuk például te így tudod, hogy fogorvos szeretnél lenni. És miért lett pszichológus, ha valami konkrétan? Hát én arra jöttem rá, hogy ami engem a leginkább érdekel, ugye most arról beszélek, hogy milyen terület, amit az elején mondtam, hogy nekem az emberekkel való kapcsolatteremtés, meg egy embernek a lelki világa, meg a lelki mélységei, az a dolog, ami annyira érdekel, hogy nincs olyan része, amit ne szeretnék meg nagyon sokat tudok magamról is tanulni mindeközben, és annyira az élet része ugye a pszichológia, meg a különböző helyzetek, kapcsolatok, érzések, hogy ez szerintem ez egy nagyon szuper szakma is, így ezért. Köszönöm szépen a beszélgetést. Nagyon szívesen. Nagy leszek, színész leszek, álbajosz, parókát veszek. Énekelek, táncolok, meseszép vagy csúf vagyok, vénséges vagy fiatal, rendező épp mit akar. Épp úgy játszom Rómeót, mint hajlok hátul Ruth Manót. Gőgös és szép királylány, BBS csókos boszorkány. Szende szűz vagyok egy este, talpra esett szép menyecske vagyok a másikon, nap mint nap átváltozom.
Most egy hívó leckét veszek, mert holnaptól Zorro leszek. Szia, Csenge! Szia! Mi leszel, ha nagy leszel? Őszintén megmondom, nem tudom, fogalmam sincs. Szerinted milyen tulajdonságok kellenek a sikerhez? Aha, jó kérdés. Nem tudom. És mit jelent számodra a siker? Csak minden, csak azt nem, amit jelent. Tehát, hogy azt, hogy örülök meg mindenféle ilyesmi, hát azt nekem nem jelenti. Lennél tanár? És miért nem? Mert az olyan sok ész kell, meg minden, és ez nálam nem jön be. Melyik az a szakma, amelyiket biztosan választanád? Hát, őszintén megvalva, nem tudom. És hogy képzeled magad 20 év múlva? Hát, úgy, mint anyukám volt, úgy néznék ki, szerintem. Fontos-e manapság a tanulás? Hát, nekem igen, de lehet, hogy mások ezzel nem értenek egyet, de szerintem igen. Jó napot! Szia! Feltennék pár kérdést. Mi szeretett volna lenni általános iskolás korában? Az, ami most vagyok. Sőt, ha tovább megyek, egy kérdést megúszol, már óvodás koromban is ugyanezt szerettem volna lenni. Mit jelent a számára a vidéki élet? Én vidéki lány vagyok, Debrecenben születtem. Ott is nőttem fel. Vannak jobb helyek, de nekem ez is megfelel, ugye? Én abszolút mai napig azt mondom, hogyha kérdezik, hogy én egy debreceni lány vagyok. Urbánus lány, de én azt gondolom, hogy vidéken még talán megmaradt az emberekben az a fajta tisztaság, ami a rohanó fővárosi életben már nincs meg. Talán vidéken még jobban figyelnek egymásra az emberek, jobban érdeklődnek egymás iránt. Mikor döntött el, hogy a színjátszást választja? 3 éves koromban, nem korábban. Kik azok az emberek, és melyek azok a sikerek, amikre büszke vagy, akikre büszke? Akik emberekre büszke vagyok? Talán úgy kezdem, hogy kik voltak azok az emberek, hogy ki volt az az ember, aki nem feltétlenül példaképként állítottam magam elé, csak azt mondtam, hogy szeretnék olyan lenni, mint ő. Ez volt például a Felföldi Anikó, akit én gyerekként televízióban láttam, és azt mondtam, hogy az az a fajta attitűd, amivel ő rendelkezik, az a fajta művészi hozzáállás, ami hozzám közel áll, és amire azt gondolom, hogy szeretnék én is olyan lenni. Amire büszke vagyok az az, hogy azt gondolom meg tudtam maradni, bár ebbe a kirakat szakmába dolgozom, a magam egyszerűségébe, és ember tudtam maradni ebben az embertelen világban. Röviden összefoglalná a pályafutását? Debrecenben kezdtem a Csokonai Színházban, azután 1 évet külföldön dolgoztam zenekarral, azután ugye a színi tanulmányaimat végeztem, majd annak befejeztével az Operett Színházba kerültem, illetve a Moulin Rouge-ba. Annak azért szakadt vége, mert a másik büszkeségem, egy 10 éves leánygyermek a pocakomba került, akkor 3 évre önkéntes számüzetésbe vonultam, és utána, amikor visszatértem, akkor több vidéki színházba kezdtem dolgozni, valamint ugye Budapesten még játszottam a Fiatalok Színházban, és mai napig ugye vidéken játszom. Dunaújvárosban játszottam, és most Tatabányán több szerepet is. Miért ajánlaná, ha ajánlaná a színészi pályát a fiúknak vagy lányoknak? A fiúknak azért, mert azok alapján a világirodalmi remek művek alapján talán megtanulnak férfiak lenni, amire nagyon nagy szükség van, ahogy mostanában a fiúkat elnézem, nem látnak maguk előtt talán férfi példát, férfi példaképet, és talán ezeknek a daraboknak alapján megtudják, hogy milyen is az egy igazi férfi. A lányoknak azért ajánlom, mert a kislányok azok, amikor kicsik, akkor szeretnének királylányok lenni, öltözködnek, sminkelnek, nem tudom én.
bármikor lehet királylány, tündér és nem tudom én. Viszont, ha nem ez, akkor tulajdonképpen akármi. Ami egyébként egy úgymond civil életben nem lehet. A színpadon bármi lehet, de ez a fiúkra is igaz. Mi a legnehezebb ebben a pályafutásban? A pályán a legnehezebb dolog megmaradni. Sajnos mostanában nem nagyon támogatják a művészetet, de ez nem ennek a műsornak a témája. És tisztának maradni, és nem elkallódni. Milyen tulajdonságok szükségesek a sikeres színészi előadói pályához? Alázat, alázat, alázat. Hogyan látja a fiatalok életét manapság, és mit tanácsolna a gyerekeknek? Szörnyen látom. Azt gondolom, hogy nekem volt egy drámatörténet tanárom Debrecenben, aki azt mondta, hogy neveletlen szülők, neveletlen gyerekei. Sok mindent a szülők az iskolára hárítanak, hogy az iskola majd megoldja, nem az iskola feladata. Azt gondolom, a szülők feladata és a szülők felelőssége az, hogy milyen gyerek lesz a gyerekből. A gyerekek próbáljanak meg jó példát találni és azt követni, nem pedig a egymás bolondériáját és egymás feje után menni, hanem próbáljanak találni maguknak egy olyan példát, aki számára az ő elvei szerint, vagy az ő gondolatai szerint példamutató, és megpróbálni úgy élni, hogy azt a célt és azt a fajta habitust megtalálja saját magában és elérje. Ha egy mondatba kellene megfogalmaznia, mi az élete mottója, mi lenne az? Carpe diem, élj a mának. Hát, köszönöm szépen. Én is köszönöm. Ha nagy leszek, rendőr leszek, egyenruhát, sapkát veszek, s a városban rendet teszek. Ott meg, hol a baj van, s kinek füle mögött vaj van, elkapom, nem tétovázok, bárhová bújt rátalálok, nem rázhat le senki ám, üldözés a mániám. Járőrözöm, fánkot ezek, s hozzá nem zöldcsörgetek, se kávét, se almalevet. Szolgálatban sosem iszom, eztet még csak kibírom, 40 fokban pedig iszony. Leszerelek minden gangstert, s ha szükséges, lekeverek akkorát, hogy elveszíti szemforát. Karon végig csupa muszli, meg irigyelni a bruszli. Bátorságom olynat kérem, elfáradok, hogy ha mérem. Fedőnevem is lesz a szem, kocsák, dervi, dehogy asmen. Ha nagy leszek, tudós leszek, mindenfélét felfedezek. Kis ujjamba lesz a számtan, fejben osztok szorzókátrat. Annyi nyelven beszélek, nincs ember, kik nem értek. Asztalon papírhalom, körös körül fent a falon, a táblákon képletek, krikszkrakszok és vegyjelek. PH5 és professzor, tandem, mikroprocesszor, rebarbara kondenzátor, bifidus és transformátor, zigóta és galaktikus, boxermotor alaptípus, metropolis és prevent, mindről tudom, mit jelent. Utóirat, mikroszkópom alatt gyakran amőbákat nézek nagyban. Milyen terveid vannak a jövőre nézve? Ő szeretnék sportember lenni. Mit jelent számodra a sport? Csapatmunka, önfegyelem, alázat. Lennél-e tanár? Ha igen, miért? Ha nem, miért nem? Nem szeretnék tanár lenni, mert annál van sokkal jobb munka is. Van-e sportoló példaképed? Igen, a Barcelona jobbeki Dani Alves. Fontos manapság a tanulás, hogy enélkül is lehet boldogulni? Nem, matek nagyon fontos, az mindenhova kell. Külföldön vagy Magyarországon szeretnél dolgozni? Magyarországon, mert hazahúz a szívem. Ha nagy leszek, cukrász leszek, s a cukrászda, amit vezetek, különleges mesés kis bolt gyermekkori nagy álmom volt. Már kívülről csábító, mézes kalács házikó, aki belép, nem csalódik, a mese tovább folytatódik. Torták mind az asztalok, krémesek és jó nagyok, hozzám nyomkaszékek, azon ülnek a vendégek. A tányér marcipánból készül, hazavihető emlékül, függöny, madzag, mézes, még az étlapunk is édes. Volt nevet csak büszkeségem, mosolyog friss süteményem,
lúdláb, zserbó, linzák, holland kocka, isler, túros, megyes, mákos rétes, borzas kata, varga béles, gesztenye szív, kókuszgolyó, Rigó Jancsi, diósoroló. Gyere és válasz, egytel egyik csoda, s a vasorrubában nem lakott itt soha. Köszönöm, hogy elfogadtad meghívásunkat. Mi szeretett volna lenni általános iskolás korában? Köszönöm a meghívást. Általános iskolában mi akartam lenni? Igazából nem voltak konkrét terveim, mindig csak a dolgozatokon szerettem volna túl lenni, meg amikor 5-es voltam, akkor 6-os akartam lenni, amikor 6-os voltam, akkor 7-es akartam lenni. Különösebb céljaim nem voltak. Voltak-e más sportok az életében? Akadtak, ezek többek között a birkózás, atlétika és az úszás voltak. És mikor gondoltál, hogy a kajakozást választja? Hát, ez egy elég összetett kérdés, úgy igazán 1996-ban dőlt el, hogy érdemes ezzel komolyabban foglalkozni. És mi a legnehezebb a versenysportban? Hát, talán a verseny. Illetve még a verseny, ez már csak poén a végén, igazából a felkészülés, mert ez nagyon hosszú, és ugye a nagyon hosszú idő alatt nagyon sok hibát el lehet követni, és ezeknek a hibáknak a negatív következményei versenyen jelentkezhetnek. Úgyhogy azt gondolom, hogy mondjuk, hogyha van egy jó felkészülés, akkor még mindenképpen mondjuk, tehát ugye végig kell menni egy válogató versenysorozaton. Ha azt sikerrel veszi az ember azt az akadályt, akkor indulhat Európa-bajnokságon vagy világbajnokságon. És ugye minden negyedik évben van az olimpia, és mindig a legfontosabb versenyeknél minden apró lépés számít, és ezekre az apró lépésekre nagyon nehéz odafigyelni, mert sokszor azok a dolgok számítanak a végelszámolásnál, amire az ember menet közben nem is gondolt, hogy milyen fontosak lehetnek. Röviden összefoglalná a pályafutását? Természetesen. A-tól Z-ig, vagy csak K-tól Z-ig? Tehát honnan? Hát, honnan? A kezdetektől? Hát 1987-et írunk, egy nagyon szép nyár reggel, lementem a Pestvégi Gépgyár Sportegyesület vízitelepére, a Taksonyi-nál a Duna-szigeten. Ez az egyesület azóta megszűnt, most talán Kis Duna Sportklub, vagy valami ilyesmi a neve, átalakult. Na mindegy, akkor 87-ben lementem az egyik barátommal, ugye mi volt, tehát én voltam 10 éves, volt napfény, volt víz, volt kajak, voltak barátok, és akkor ez így elindult, tehát ott összejött egy csapat, és akkor egy olyan 10 évig együtt kajakoztunk. Aztán átmentem Csepperre, mert nem is 10 évig, inkább egy olyan 5-6 évig. Átmentem Csepperre, ugye közben voltak a gyerekversenyek, és akkor Csepperen is ugyanez volt, napfény, víz, hát nyilván nyáron, télen azért nem volt ilyen jó. És voltak a serdülő, korosztályos versenyek, ifi versenyek, ahol kisebb-nagyobb eredményeket el tudtam érni, és akkor az igazi áttörés az 96-ban történt, amikor 2 darab felnőtt magyar bajnokságot nyertem 19 évesen, és 97-től kezdődött a nemzetközi pályafutásom, aminek 97-től 2012-ig, tehát a tavalyi évig, amiben van 2 olimpiai aranyérem, van 6 darab világbajnoki cím, 5 darab vagy nem, 8 darab Európa-bajnoki cím, 30-valahány magyar bajnoki cím, és akkor még a ezüst meg a bronzérem, amikor igazából már is nagyon emlékszem. Ez 15 év volt, elég hosszú, elég szép pályafutás volt, párszor körbeutaztam a Földet a sport kapcsán, úgyhogy röviden ennyi dióhéjban. Ha egy mondatban, akár egy versorral kellene megfogalmazni, mi az életed mottója? Nagyon egyszerű. Az úgy hangzik, ezt sok helyre kiírtam már, meg ahol kérdezték ilyen mottót, az úgy hangzik, hogy ami az, és igazából ez annyit jelent csak, hogy a dolgok azok végül is olyanok, amilyennek látszanak, és az emberek egy kicsit túlbonyolítják őket. Köszönöm a beszélgetést! Köszönöm én is! Ha nagy leszek, pék leszek, kakasztóra ébredek, belisztezem jól a deszkát, s felkeltem a kenyértésztát. Püfölöm
is dagasztom, ám reál nem haragszom, s miután jó hosszan gyúrtam, s magamat épp kifújtam, a cipókat kiszaggatom, kemencébe bepakolom. Kisül abban kifli zsemle, majd a lurkók nagy kedvence. Túrós batyú, perec, briós, csokis csiga, no meg diós. Foszlós kalász, ízes bukta, receptüket a pék tudja. Szoktál apukáddal együtt focizni? Rendszeresen, főként a lakásban. Van bármi olyan dolog, amit apukától tanultál? Van a futball, a mentalitás és az akarat. Szeretnéd ezt a pályát tovább folytatni? Mindenképpen a futball minden. Mik a céljaid? Főként hazai, de ha meg adatik, akkor külföldi klubokba játszani. Melyik csapatba szeretnél bekerülni? Azt még nem tudom. Nagyon népszerű mostanság a labdarúgás. Van kedvenced, példaképed a hazai és a külföldi labdarúgók közül? Van egy svéd játékos, Zlatan Ibrahimović. El tudnád képzelni magad máshol, nem a labdarúgásban? Hát nem igazán, maximum a konyhában szakácsként. Szoktál kilátogatni különféle meccsekre? Hát inkább csak a hazaira. Köszönöm a beszélgetést! Igazán nincs mit. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Mi szeretett volna lenni általános iskolás korában? Először is köszönöm a meghívást az iskola részéről, mindig örömmel adok tájékoztatást életemről, fiatalkori éveimről, gyerekeknek, iskoláskoroknak. Mi szerettem volna lenni gyermekkoromban? Valami megmagyarázhatatlanokból kifolyólag mindig is futballista szerettem volna lenni. És mit jelent ez ön számára a labdarúgás? A labdarúgás mindent. Hobbi, szenvedély, életforma és óriási szerelem nem utolsó sorban rajongásig imádott labdajáték után. Voltak-e más sportok az életében? Voltak, gyerekkoromban igen. Sportoltam mindenféle más sportágat is, mind ugye lenni szokott. A mi időnk még voltak úttörőolimpiák, diákolimpiák, tehát ez volt kislabdadobástól, távolugrásig, rövid sprint számoktól kezdve hosszú távfutásig, tehát széles volt a paletta, ami mozogtunk fiatalkorunkban, de mindig is a labdarúgás volt az igazi szenvedélye. Mikor dölt el, hogy a focit választja? Amikor én még nem is tudtam jóformán magamról, szegény megboldogult édesanyám mesélte, hogy az ő hasába is már nagyon sokat rugdostam, illetve az első szavaim azok voltak, hogy kapu, gól. Ebből következtetett már a rokonság, a család, hogy valószínűleg a labdajáték felé veszem az irányt. Röviden összefoglalná a pályafutást? Hát nagyon röviden. A következő állomás helyek szerepeltek az életemben. Tököl, ugye Tökölön születtem, Tökölről származom. Utána a Csepel, nagy múltú klub volt még annó. Ott jártam végig a Szamárlétre, 12 éves koromtól 22 éves koromig Csepelben futballoztam. Onnan mentem a Kispest Honvédba, onnan az MTK-ba, onnan pedig külföldre. Törökországba, illetve Izraelbe igazoltam, míg az utolsó éveimet a külföldi karrierem után ismét a Honvédban, illetve a Videótonban töltöttem. Mi a legnehezebb a versenysportban? Mi a legnehezebb? Ez jó kérdés. Először is el kell jutni odáig, hogy profi szinten futballozhass, vagy sportolhass, más sportágokról is beszélünk, ugye. Ez rengeteg lemondással, rengeteg önfeláldozással, nagy szorgalommal jár. Arra nem beszélve, hogy ugye kell, hogy legyen valamiféle talentum is az emberben, tehát kell, hogy tehetsége is legyen. Mert nagyon sok munkát el tud végezni bárki, de a sporthoz valamiféle affinitás is kell. És szerencsére ez bennem megvolt, és ugye kellő alázattal, szorgalommal elértem azt, hogy elismert futballista lehessek, amit feltett vágyam volt már gyerekkoromban is. Ha egy mondatban, vagy akár egy versorral kellene megfogalmaznia, mi az élete mottója? Életem mottója? Hát most nagyon sok költő, rengeteg gyönyörű versünk van, amiből idézhetnék, de amit talán legjobban visszaadna azt, ahogy én álltam a sporthoz, ahogy állok a magánéletemhez, ahol állok az egész
élethez, azt talán József Attilától lenne egy idézet, hogy dolgozni pedig csak pontosan, szépen, ahogy a csillag megy az égen, úgy érdemes. And I said,